Üdvözlök mindenkit! Ez itt a Digit Podcast. Személyi László vagyok, a Future-nál vezető partnere, és társam a krimiben Szekér Zoltán, az ODM és a Sailing Hangar alapító ügyvezetője. Sziasztok, jó napot kívánok! A Digit Podcast célja, hogy akit nem elégítenek ki a felszínes cikkek és a hangzatos jelszavak, az közelebb kerülhessen a digitalizáció és az informatika mai meghatározó trendjeihez. Mi itt a mélyére fogunk ásni a dolgoknak. Ez itt a Digit Podcast, ezért nyilván mindig beszélünk digitalizációról. Van azonban egy olyan terület, ami ehhez szerintem szorosan kapcsolódik, de itt az adásban még nem igazán foglalkoztunk vele, ez pedig az innováció. Ugyanakkor, hát ez az én személyes munkámnak legalább 6 éve a központi része, ettől az évtől kezdve pedig az Óbudai Egyetem kötelékébe kutatóként is foglalkozom ezzel a témával, úgyhogy hát azt gondolom, hogy nem várunk tovább. Mi a határ és mi a kapcsolat a digitalizáció és az innováció között, hogyan támogatja egyik a másikat? Azt hiszem, hogy Zoli egyet fog érteni velem, hogy nem vállalkoznánk ketten egyedül ilyen komoly kérdés megválaszolására. Ezért meghívtuk Birkner Zoltánt, a Magyar Innovációs Szövetség alelnökét, hogy segítsen a válaszok keresésében. Köszöntünk a stúdióban. Szervusztok, köszöntök szépen én is mindenkit. És akkor most az a feladatom, hogy válaszoljak erre az érdekes kérdésre. Én úgy szeretem értelmezni a két dolognak a kapcsolatát, hogy az innováció az egy ilyen nagyon nagy zsák. Abba sok minden hoz értéket, és az egyik ilyen értékhozó elem az egyértelműen a digitalizáció. Az innováció nem csak digitális térben zajlik, és nem csak digitális iparágokban zajlik, hanem nagyon sokféle térben zajlik, és egyébként ahogy a kutatásfejlesztés sem csak az egyetlen útja az innovációnak, így a digitalizáció sem csak az egyetlen útja az innovációnak, azonban ez egyértelműen látszik, hogy a következő pár évtized két nagy ügy mellett fog nagyon sok innovatív eredmény születni. Az egyik ez a körforgás vagy fenntarthatóság kérdése, a másik meg a digitális átállás társadalmi, gazdasági, ipari szempontból. Tehát az egészen biztos, hogy az új típusú innovációk, most nem tudom, 50, 60 vagy 70% az kötődni fog a digitalizációhoz, és ehhez az iparághoz, vagy ehhez a képességhez és szolgáltatáshoz. Abszolút így van, és hogy megragadjam egy picit magamhoz a szót, én azt látom, hogy az ökociklus társasággal nézzük mi ezt a körforgásos részt, és gyakorlatilag Miskolc, Tokaj, Hegyalja. Igaz, hogy most többnyire nyilván a borászatról híres, de ettől még a digitalizáció és a mesterséges intelligencia egyre jobban kezd összeszövődni, vagy összefonódni ezzel az innovációs kérdéskörrel. Honnan lehetne megközelíteni jól? Tehát, hogyha nem értek én ehhez a kérdéskörhöz, akkor honnan közelíteném meg? Tehát egy KKV vezetőnek milyen olyan mankót adnánk, amiben ez segítség lenne arra, hogy megközelítsük, hogy mi az, hogy innováció. Azzal kezdeném, hogy egy ilyen nagyon őszinte tükörbenézéssel kell szerintem kezdeni, mert ugye az innováció olyan divatos fogalom lett az elmúlt 2 évtizedben, mint korábban a menedzser, tehát hogy ma már minden innovatív, tehát ha nézitek a reklámokat, akkor nem tudom, egy új mosópor is csak innovatív tud lenni, vagy nem tudom, az új fogkefe is szuper innovatív, a motoros ezért fogkefe. kérdezem, mert nagyon elcsépelt lett. Egyik oldalon, másik oldalon, meg hála Istennek, tulajdonképpen a csapból is ez folyik. Ez egy nagyon fontos dolog, mert szerintem az innováció, az innovációs képesség, az igazából a változásnak az elfogadása. Hogyha nagyon le akarom egyszerűsíteni. Egyébként nyilván 1 milliárd definíció van, egyiket sem szeretem, nekem van egyetlen egy kedvencem a tudományban, amit egy Schumpeter nevű osztrák közgazdász mondott nagyon régen egyébként, 1939-ben meglepő módon, ez a dolgok másképp csinálásának képessége. Tehát én szerintem, és akkor, hogy válaszoljak, hogy egy KKV honnét indul el, őszintén nézzem magába, és gondolja azt végig, hogy szeretné-e, végig tudja vinni vezetőként vagy tulajdonosként önmagán és a közösségen, amit a vállalat jelent, hogy egyébként új dolgokkal foglalkozzanak. Fordítsuk meg,
Ha ezt nem teszik, akkor egyébként 20-30 év múlva ezek a vállalkozások nem fognak létezni. Tehát van ebben egyfajta kényszer, másik oldalon pedig egyfajta alkalmazkodási képesség is az innováció, vagy az innovativitás, inkább így mondom. Sőt, ez a 20-30 év szerintem nagyon megnyugtatóan hangozna, ha így igaz lenne, de valójában 5-10 év maximum, ameddig nem léteznek így vállalatok manapság. Tehát hangsúlyozom, amikor én kezdtem a munkát, akkor ez még lehet, hogy igaz is volt. Hozzáteszem, hogy a Schumpeteri definíció az egy olyan időszakban született, amikor még nem volt digitalizáció. Vagy legalábbis így nem hívtuk, mert azért valamennyi tranzisztor meg ilyesmi lehet, hogy volt. Az a kérdésem, hogy ha most visszatérünk ehhez, hogy a dolgok másképp csinálása, annak a képessége, akkor ebbe belefér az is, hogy ez a digitalizáció is az, hogy most eddig papíron csináltam, most meg képernyőn csinálom, akkor már másképp csináltam. Van-e ennél élesebb határvonal szerinted, hogy digitalizáció eddig, és innentől meg már innováció, vagy az is? Szerintem nincs határvonal, és ezért is egyébként igazad van. Tehát lehet, hogy a 20-30 év sok. Tehát térjünk ide-vissza, igazad van, mert a digitális iparágak felpörgése és szolgáltató iparág felpörgése tulajdonképpen gyorsít mindent. Tehát az látszik, hogy gyorsabb. És ha ez exponenciális gyorsaságot jelent, vagy növekedést jelent, akkor meg valóban igazad lesz, hogy aki nem tud alkalmazkodni a digitális átálláshoz, és egyébként az újdonságok felismeréséhez, elfogadásához, vagy alkalmazkodásához, akkor azok el fognak tűnni minél gyorsabban valószínűleg. Én egyébként az előbb már mondhatok egy kulcsszót, az óriási változást fog hozni a mesterséges intelligencia. Tehát, hogy a digitális egyébként az, hogy automatizálódik az ipar, az régóta zajlik, nyilván ez is felgyorsulóban van. Az, hogy egy teljesen új típusú tervezési logika van a gyártásnál, ez a design thinking, vagy az új típusú tervezési képességfejlődés. De a mesterséges intelligencia az még egyelőre egy ilyen ismeretlen nagy tó, egyébként elég ijesztő, tudományt is át fogja szabni, már most látszik, mindent át fog szabni, és minden bizonyan a mesterséges intelligencia az egyébként egy sokkal markánsabb innovációs folyamatot fog elindítani, mint amit ebben a pillanatban gondolunk róla. És ezt mindig is el is mondjuk, hogy iparágak is, vagy mondjuk iparágcsoportok is valószínűleg olyanok fognak születni, aminek most még a nevét sem tudjuk. Egyébként ez igaz a körforgásosban is, hogy ott is egy csomó olyan technológia ügy fog bejönni, ami minden anyagáram és energiáram logikát újra fog szabni, lehet, hogy feltálják a perpetuum mobilét, és ugye onnantól kezdve egy teljesen más típusú világ fog kialakulni, vagy ugyanez a mesterséges intelligencia olyan brutális térhódításban lesz minden területen az oktatástól az ipari termelésig, ami tulajdonképpen szétveri a hagyományos formákat. Ugye tudományban ezt szeretjük paradigmaváltásnak hívni, én szerintem egy paradigmaváltás előtt áll a világ ilyen szempontból. Tudnátok, mert ugye az oktatás azért mindegyik ötökhöz közel áll, hozzám is, de hogy most egy kicsit szeretném megkérdezni, hogy mit láttok, milyen mozgásokat láttok ebben az oktatási kérdésben? Mit hozott magával? Ez az innovációs kérdés, ez valamelyik egyetemen felvetődött-e már, mint önálló gondolkodás? Egyértelmű, sőt, most nagyon büszke vagyok arra, hogy éppen egy olyan pozíciót is betöltök a MISZ mellett, ami arról szól, hogy a magyar állam ugye létrehozta ezeket az új típusú egyetemi, vagy létrehozta az új típusú egyetemi modellt és az új típusú egyetemeket, és a magyar állam életében először, mint megrendelő, megfogalmazott elvárásokat, KPI-okat. És abban ilyen dolgok vannak, hogy az adott intézmény a saját innovativitásának köszönhetően mennyi nettó tiszta piaci bevételhez jut. Ugye ez nem pályázati, nem a hallgatói önköltségbefizetése vagy költségtérítéses befizetése, hanem hogy mint vállalat, mint nagyvállalat, vagy innovatív gyár egyébként milyen típusú jövedelmek létrehozására képes az új típusú egyetem. Úgyhogy minden váltó egyetemen köszönhető ennek az új típusú tulajdonosi szerkezetnek elindult az ezzel való foglalkozás. Ráadásul, hogy az NKFH-ban még mi indítottuk el azt a pályázati formát, ezt egyetemi innovációs ökoszisztéma pályázatnak hívták, amikor pont a felkészülésre adtunk pénzt, hogy nem kell, hogy mindenkinél legyen szabadalmi ügyvivő, nem kell, hogy mindenkinél legyen üzletfejlesztéssel foglalkozó szakember, de vegyék fel, adtunk pénzt arra, hogy vegyenek fel ilyen embereket, és nézzék meg úgy őszintén önmagukat, hogy amit eddig csináltak a kutatók, hallgatók, vagy amik elkészültek pályázatban valamilyen végtermékként, abból lehet-e pénzt csinálni, mert tulajdonképpen erről szól a dolog, hogy
hogy ugye tudásintenzív időszak, ezek ilyen szép szavak, de tökre igaz. Tehát, hogy tulajdonképpen egyre inkább nem a terméket, hanem a tudást adjuk el, amiből aztán sokféle termék fog születni. És egy egyetem az mi más, hanem egyébként egy fantasztikus tudásgyár sok szempontból. Nagyon érdekes, amit mondasz, mert itt megint elő tudjuk szedni, hogy a Schumpeteri definícióban ez még nem volt benne, de azóta hozzárakta a világ, és ez sem ma volt, hanem már inkább a 90-es években, hogy az is számít, hogy abból a másképp csinálásból több bevétel vagy több nyereség keletkezik. Tehát magyarul a vállalati célokat növeli. Az egyetemen ugye nem csak vállalati célok vannak, ezt azoknak a hallgatóknak mondom, akik kevésbé dolgoznak mostában egyetemekkel, hogy az új, a modellt váltó egyetemek sem lettek vállalatok abban az értelemben, hogy a profit a fő szempont, de megjelent egy új szempontként. Kérdezted, Zoli, hogy az oktatásban, hát én abban a szerencsés helyzetben vagyok, hogy én ezt most első kézből, vagy a saját bőrömön tapasztalom, hogy például az Óbudai Egyetemen az egész országban egyedülálló, újonnan indított doktori iskolába járok, aminek az a neve, hogy Innovációmenedzsment doktori iskola. Tehát csak azért hozták létre, hogy a gazdasági és műszaki terület határán kifejezetten azt kutassák az ott dolgozó PhD hallgatók, hogy hogyan működik az innováció a gyakorlatban, és hogyan lehet jobban, hatékonyabban, nagyobb outputtal csinálni. Nekem is ez az egyik fontos kutatási témám, hogy egy adott vállalat milyen környezetet igényel ahhoz, hogy ott még jobban hasznosuljon a benne lévő tudás, és még eredményesebb legyen az ő innovációt hajkurászó tevékenységük. Hadd erősítsem meg, mert ugye ez egy ilyen évek óta tartó küldetésünk volt egyébként, mint NKFH vezetők, hogy Szabó Istvánnal, Sebők Katival, hogy sokszor elmondtuk azt, hogy a magyar tudomány egy kicsit beleégett ebbe a K+-be, tehát kutatásfejlesztés, legyen társadalmiak haszon, meg egyéni haszon mentén szerveződjön, és nagyon hangosan elkezdtük azt mondani, hogy ez így nem elég. Tehát, hogy tulajdonképpen az innováció folyamatának egyik bemeneti pontja az, hogy okos emberek kutatásfejlesztési folyamatot hajtanak végre, de azt a kérdést tegyük már fel, amikor ez elindul, akkor annak mi a motorja? És itt jön a lényeg. Ha ennek társadalmi gazdasági haszon a motorja, akkor oké, ha nem, akkor az lehet magánfinanszírozásban, de az állam olyan dolgokat finanszíroz, amiből nettóban látszik a végén, hogy ebből vagy valami nagy társadalmi impact lesz a végén, vagy egyszerűen pénz fog csörögni a végponton. És hogy ez egy nagy átállás volt a magyar tudományban, és az egyetemeknél is, mert az egyetem a közjó intézménye, ugye, aki humán erő utánpótlás képzéssel foglalkozik első szándékból, második szándékból kutat, ugye ezek a missziók, az első misszió az oktatás, másik a kutatás, de a harmadik misszió az, hogy egyébként ma a világ átalakulását tekintve csak 2 helyen születnek nagy ügyek, új iparágak, akkor fogalmazunk így, az egyik egy nagy vállalatnak a kutatóközpontjában, vagy nagy egyetemi bázisokon. És hogy tulajdonképpen itt van a feladatunk, hogy tehát a jövőt azt ki is csinálja ma a világban. Nagy vállalati központok és nagy egyetemi központok. Akkor a harmadik misszió az a jövő misszió. És a jövő misszió az azt jelenti, hogy a saját területeden, ágazatodban, mondjuk egy mezőgazdasággal foglalkozó egyetem, vagy az Óbudai, amelyik egy nagyon erős műszaki egyetem, ott egyértelműen neked kell utat mutatni, vagy utat találni, és új iparágaknak a létrehozását meg kell alapozni. Mert csak itt sok okos ember egy helyen van. Én nagyon, nagyon büszke vagyok arra, hogy ugye én Miskolcon kicsit sem, tehát nem az innovációs részen vagyok, PhD-s, viszont Tokajhegyalján tanítok. És Tokajhegyaljára azért vagyok különösen büszke, mert megengedte, hogy egy olyan konferencián vegyek részt, ami borászatról és az AI kapcsolatáról szól, mint innováció. És hogy látjátok ezt az innovációs részt? Ez az egyik oldalon akkor, amikor azt mondjuk, hogy innováció, nagyon sokszor az a tulajdonosoktól visszajövő válasz érkezik, hogy nincs rá időnk, túl sok ideig tart, itt fognak pepecselni, meg méregetni. A másik oldalon pedig hát persze nekünk mi innovációs hajlandósággal vagyunk megáldva, mi mindig innoválunk. Ugye ezek a sztereotípiák, és kérdezem is egyben, hogy ezeket a típusú kérdéseket, ezeket ti is megkapjátok, hogy akkor, amikor mentek oda, hogy akkor itt van egy kutatás, itt van egy központ, részt kéne benne venni, akkor milyenek a visszajelzések, vagy mik azok, ami miatt nem annyira szimpatikus?
Van a cinikus megközelítés, az a pénzalapú, amikor van egy pályázati konstrukció, és a vállalat rájön, hogy akkor fog nyerni, hogyha tudásszervezettel együtt pályázik, és akkor kicsit úgy tekinti, mintha két különböző utcába mennénk, van az ő utcája, ő abból megveszi az állami finanszírozásból azt a gépet, amit régóta kinézett, ezek az egyetem emberek meg ott valamit elszórakoznak. Ez reméljük az régmúlt. Ezért most nagyon arra törekedtünk az elmúlt években is, hogy a pályázatoknál valódi végponton, a végeredményét tekintve egy közös hasznosítási logika alakul ki, mert akkor már ugyanúgy visszatérünk az elejére. Amikor a pályázatot megírjuk, már akkor is nagyon fontos, hogy az legyen a fő célunk, hogy ennek valami kézzelfogható pénzügyi haszna legyen. Na onnantól kezdve nem a gépvásárlás a fő feladata a cégnek. Tehát azt mondom, hogy ez egy ilyen átalakuló dolog, de egyébként abban tök igazad van, hogyha most megkérdeznénk 100 sikeres kisközépvállalkozást, hogy ő innovatíve, nyilvánvalóan mondaná, hogy persze, és hogyha egyébként az a kérdés, hogy foglalkozik-e a terméknek akármilyen típusú fejlesztésével, vagy a beszállítói lánc tagjaként mondjuk szívesen tanul-e új folyamatokat, azok mindig ilyen macerás cuccok. Sok időbe kerülnek, valóban sok pénzbe, kockázatosak, míg a piacon meg csak le kell gyártani azokat a termékeket, és majd a hurrá. Csak ugye ez a világ fog pont megszűnni, hogy ez a állandóan csak termelünk valamit, ez valószínűleg ebben nem lesznek életképesek tartósan a KKV-k. Tehát igenis, hogy ezt a típusú képességet fel kell venni. Még egyszer, őszintén, macerás. Mi létrehoztunk még Nagykanizsán annak idején egy kutatóközpontot, egy víztudományit. A Magyarország egyik legsikeresebb cégével. A Hidrofilter, ez egy tökéletes KKV. Nagyon, nagyon szépen működik, nagyon szépen fölépített KKV. 3 évig nyüglöttünk együtt, mert a két dolgot, hogy a stratégia és az operativitás hogyan fog egymás mellett megférni, ugye mindig voltak a prompt feladatot. Hiába helyeztünk ki oda 5-8 okos embert, akinek az a feladata, hogy a 2-3 év múlva érdekes dolgokat kutassa, de amikor a sri lankai projekt bebukik, hogyha még nem mérik meg ezt, meg azt, meg amazt, és az tulajdonképpen mindig megette az operativitás, a stratégiát. Ez volt a tapasztalatom. De ez egy közös tanulás volt mind a kettőnknek. Nekünk, mint egyetemnek, és nekik, mint KKV-nak, hogy ezt hogyan kell csinálni. Tehát, és ilyeneken egyszerűen keresztül kell ahhoz esni, egy vállalatnak, egy egyetemmel együtt kell működni ilyen pályázati konstrukciókban, mert akkor ebbe belejövünk, és a második kör az már sokkal jobb lesz, mert tudjuk, hogy mit várhatunk el egymástól. És a tulajdonos is meg tudja fogalmazni, hogy ez azt jelenti, hogy. És akkor már tényleg racionálisan tud dönteni, hogy bele akarsz állni ebbe a dologba, vagy nem. És bocsánat, még egy kérdésem van, hogy ugyanide vonatkozik, hogy ugye a humán erőforrás kérdése, mert ez egy kérdés, és humán erőforrás, akár tetszik, akár nem, az egyetem humán erőforrás termelőhely. Kitermeli a jövő generációit, és abban van jelentős olyan plusz-minusz tapasztalat, amit hogyha nem innoválunk bele az egyetemi időszakban a vállalatból, akkor azt nekem meg kell tanítani saját költségen a vállalathoz való megérkezéskor. Ezzel egyet tudtok érteni? Remélem nem bonyolultan fogalmaztam meg. Szerintem nem vállalják fel őszintén. Hát a duális képzés elvileg erről szólna, a duális képzés nem futott ki Magyarországon. Tehát nem futott akkora utat, mint amikor futhatod volna. Aha. Amikor a vállalatok szembesülnek azzal, hogy oda jön egy első-másodéves nyeletlen mérnökpalánta, akinek tényleg még matek 1-nél tart a gondolkodásmódja, iszonyat sok energiát kell beletenni, és megint ugyanaz a napi, vagy a stratégiai. És a napi győz. És elfogyott a türelme egy csomó vállalatnak például a duális képzésben. Pedig ez egy marha nagy ötlet volt, hogy szinte mérnök Magyarországon, vagy informatikus, vagy közgazdász ne végezzen úgy az országban, hogy nem találkozik hosszú ideig céges környezetben, de a cégek ma már nem nyitottak erre annyira. Van egy ideáljuk, hogy az ideális világban nekem ezzel nem kell foglalkozni, de olyan ember jön, aki hadrafogható úgy, ahogy van. Nagyon sok vállalkozót ismerek, aki nem néz szembe az ideáljaival, és nem ütközteti valójában a valósággal, hanem ezt a stresszt, vagy ezt a konfliktust saját magával nem vállalja föl, hogy én rosszul képzeltem a világot. Nem, a világ ilyen lesz, és addig keresi, amíg valahogy meg nem oldja, és valóban a másik, hogy ez tanulás, tehát hogy azért a cégnek is meg kell tanulnia azt, hogy jobban tudok járni, hogyha belefektetem az energiát. Lehet, hogy idén nem járok jobban, mert idén még bebukik a sri lankai projekt is, és igazából még mínuszosabb leszek, mintha. De jövőre, de legkésőbb 2 év múlva sokkal jobban is járhatnék, mert egy olyan dolgot is ki tudnék fejleszteni, hogy 10-szer ekkora ügyfélkört és bevételt mozgat, mint ami a sri lankai projektbe elúszhat. Tehát, hogy a potenciáljukat nem látják, szerintem nagyon sokan. Egyébként beszélgettem hivatalból, az NKF hivatalból kollégákkal, azt mondják, ugye nagy
nagyon leegyszerűsítve egy ilyen kutatásfejlesztési pályázat, ami hozzáteszem az innovációnak egy szűk része, tehát sokkal több minden van, ami innováció, de nem kutatásfejlesztési pályázat. Na, egy ilyen pályázati folyamatban azért 3 dolog szokott beletartozni, egy ilyen kutatási rész, hogy akkor mégis hogy lehetne másképp csinálni, egy menedzsment rész, hogy akkor végig kéne menedzselni mind pénzügyileg, mind feladat teljesítés, mind dokumentáció, minden szempontból, meg a piacosítás, hogy akkor most feltaláltam valami új módszert vagy terméket, tudom menedzselni, hogy ez elkészüljön, de hát ezt el is kell adni. Na és az utóbbi 2 az a tapasztalat, hogy az első körös ilyen pályázati dolgok, amik már lefutottak, tehát hogy ezek évekkel ezelőtt indultak, és mostanra futottak ki, vagy tavaly, most tudtuk meg, hogy mentek, tehát hogy eddig csak mentek, de nem volt vége a folyamatnak. Ebben a 2-ben látták az általam ismert emberek a hiányt, és a következő időszakban nyilván ezt a tudást kell bevinni. Tehát az egy nagyon fontos kérdés, hogy megjelenik az oktatásban, hogy az innovációhoz is kell hozzáértő ember, mert akkor azt az embert oda lehet vinni tanácsadóként, munkavállalóként, ki lehet képezni a meglévő emberben egy plusz kompetenciát, hogy az a cég, aki eddig nem tudott így 3-asban végigmenni a folyamatán ennek, hogy a piacosítás is menjen, az a cég hogyan tud ide eljutni. És most akkor visszakanyarodnék ehhez, mert mindig emlegetjük ezt az NKFI-t, de hogy ugye mi itt pedigrét nem szoktunk olvasni az adás elején, hanem úgyis előkerül. Tehát akkor most hadd szúrjam közbe, hogy azért emlegetjük, mert hogy Zoltán 5 évig vezette a Magyar Nemzeti Kutatási Fejlesztés és Innovációs Hivatalt. És hát itt egy személyes kérdést is szerettem volna neked szegezni, hogy már magam miatt is, hogy hát hogy kerültél kapcsolatba az innovációval az életed során, vagy a munkaéleted során, és hogy vajon ez a szerelem idézőjelben ez örökké tart. Tehát ha egyszer megfertőződik az ember azzal, hogy innováció, akkor az már ez egy letörölhetetlen része marad, nem? Hát nem akarlak megnyugtatni, de igen, így fogsz járni te is. Megúszhatatlan. Egyszerűen azért, mert az ember megérti, beleszeret, támogatója lesz, és onnantól kezdve már küldetésé válik. Ami küldetésé válik, az veled van. Az életed végig elkísér. Ha személyes pályámat nézem, akkor én ilyen nagyon szűk csapattal Nagykanizsán, a Pannon Egyetem nagykanizsai kampuszát hoztuk létre, építettük fel, és arra jöttem rá, amikor elkezdtem a doktori fokozatot, hogy mindenképpen olyan dolggal szeretnék foglalkozni, ami a hétköznapi munkám is. És már akkor azt éreztem, hogy a Pannon Egyetemnek a nagykanizsai kampuszát csak úgy lehet életben tartani, miután egy kis középvárosról beszélgetünk, nem 200 éves egyetemi hagyományokkal, hogyha egyébként mi nagyon nyitottak vagyunk a vállalati társadalmi igények felé, sokkal több pályázatunk és mindenféle vállalatmunkánk volt a cégek felé, mint egy normál, nagy, 100 éve működő egyetemnek, aki megszokta, hogy van pénz, van kapcsolat, van minden. Nekünk ezért nagyon meg kellett dolgozni, de ez nagyon jó volt, mert akkor rájöttem, hogy végülis nekünk küldetésünk van. Én már akkor hittem ebben a harmadik misszióban, amikor ez még nem volt divatos gondolat, hogy azért kellett létrehozni Nagykanizsán ezt az egyetemi kampusz, hogy Nagykanizsa városát és a környezetét a gazdasági társadalom átalakulásában támogassuk. Na akkor ennek mi a módszere? Ja, az újításnak, a felismerésnek a képessége, és így találtam rá az innovációt. Hát ez maga az innováció. És aztán így kezdtem a doktori kutatásokat, hogy ezzel foglalkoztam, és mindjárt összekapcsoltam a tudás szervezettel, hogy amint mondtam az elején, hogy az sok okos embernek kell egy hely lenni, hogy annak nagy impaktja, vagy nagy kihatása legyen a jövőre. Tehát akkor az egyetem építése egyenlő az innovációnak a terjesztésével. Hogyan kell ehhez társadalmi, gazdasági, politikai kapcsolatot építeni? Fontos, hogy megfertőzd a környezetedet, hogy a gondolkodásmódunk összeérjen, hiszen össze kell kapcsolni egy térségben a valódi döntéshozóknak az agyát egy irányba, és ha nem kapcsolod át, akkor nem megy egy irányba. Működni, igen. Akkor elkezdtem ennek a módszertanával foglalkozni. És akkor így jutottam az innováció menedzsmenthez. És egyébként a mai napig a központi ügy, amit elmondtál az előbb, hogy már nagyon jól értünk a kutatáshoz, fejlesztéshez, a prototípushoz, de még marhára nem értünk ahhoz, hogy ebből hogyan lesz üzlet. Az innovációnak a második felét most tanuljuk néhány éve. Egyébként néhány éve nagyon tudatosan olyan pályázati konstrukciókat csinálunk, ami pont erre kényszerít rá mindenkit, és lásd, az egyetem innovációs ökoszisztéma pályázatot is csak azért csináltuk, hogy az egyetem, mint egy nagy vállalat kezdj el önmagát nézni, ami egy értékhalmon ül, és ebből kell tudnia csinálni túl a közjón. Az, hogy egyébként humán erőforrás utánpótlásban marha jó egy egyetem, kell csinálni saját magának jövőbeni pénzt. Mert akkor tudja önmagát továbbfejleszteni és versenyképessé válni, és nemzetközi vesz, hogy ez úgy tudsz növekedni, hogyha van forrásod. Ahhoz meg kell értened, hogy ami van, az értékesíthető. Tehát így szerettem bele, és akkor szépen végigmentem ezen a folyamaton.
És akkor Palkovics miniszter úr egyszer fölhívott, és megkérdezte, hogy nincs kedvem az NKFJ-ban dolgozni, és én nagyon boldog voltam, mert arra gondoltam, hogy ilyen lehetőséget valószínűleg nagyon ritkán kap az ember, úgyhogy nagyon szép 5 év volt, hálás vagyok mindenkinek. Nagyon szépen köszönjük. Ami bennem így fölmerült, szintén ökociklus társaság, nekem nagyon fontos személy dr. Németi Sándor, aki engem egy picit így mentorál, meg bevezet a tudományok világába. Mindig arról beszélgetünk, hogy ugye van az iskola, meg van az üzlet. És hogy az üzlet, meg az iskola, főleg mostanában akkor, amikor mindenki influencer, meg megcsinál egy videót, akkor már azt gondolja, hogy mindent tud, meg senki ne értse félre, meg nem bántásból mondom, de valahol egy határt kell húzni az impact faktoros cikkek megírása és a 22 éves life coach között. Akkor, amikor a Sándor rendelkezik egy 20 oldalas önéletrajzzal, és benne van, nem tudom én, több mint 30 darab a legmagasabb impact faktoros cikk, akár az ESG-hez tartozó vízgazdálkodásról, vagy a hozzátartozó bármilyen új kutatási anyagokról, akkor azok valahol, én mindig úgy érzem, hogy egy nagyon drága cikket letettünk valahova, és ez valahogy soha nem ér be ebbe az ökociklusba, ugye? Tehát, hogy mondjuk Ernst & Young, nem reklám, most külön kiképző tábort csinál magának egyetemi minőségben arra, hogy a várható ESG-s anyagokat meg tudja csináltatni. Mi erről a véleményetek? Tudom, hogy bonyolultan fogalmaztam meg, de úgy érzem, hogy megfogalmazhatom bonyolultan is magát a kérdést. Nekem az a véleményem, hogy a világ olyan dinamikusan változik, hiszen innét indítottuk el, hogyha a régi, nem a tudással rendelkező, de régi stílust nem tudjuk ütköztetni, vagy találkoztatni az új felvevővel, akkor tulajdonképpen, úgy, ahogy mondtad, ebből egy légnemű valami született, aminek nem lesz tulajdonképpen semmilyen hatása a környezetre. Én szerintem ahhoz kellően okos egyébként mondjuk a te témavezetődés vagy mentorod, hogy megtalálja ezeket az új utakat. Tehát ez nagyon fontos, hogy nyilván mást kell egy egyperces TikTok videóban, meg mást kell mondjuk egy körforgásos átálláshoz szükséges technológiai validációnál. Valószínűleg az ő feladata mindig is az lesz, hogy a nagy impaktú technológiai validációkat készítse majd elő a tudásával. De ha nem találunk közben olyan embereket, akik szószólói lesznek ennek az új témának, és elhiszi az új generáció, hogy ez az új téma egyébként érdekes téma, akkor meg sokkal kisebb lesz a társadalmi hatás az egész ügynek. Szóval ezt a kettőt együtt kell csinálni megítélésem szerint. Hozzáteszem, marha nehéz. Most könnyen mondom, de marha nehéz, mert én is a social médiával alapvetően nem vagyok barát. Egy picit szándékosan vetettem fel ezt a témát, és visszaadom Lacinak a szót, mert kérdezni szeretett volna. Még hozzászólni. Szerintem ez a tudománykommunikáció, ez egy nagyon kritikus kérdés, és nagyon sokféle hozzáállás megengedett most még a felsőoktatásban szerintem. Ezt szorítani kell a hasznos és előremutató felfogásokra. És ahogy az előbb említette Zoltán, azt az értékvagyont, amin ül az egyetem, és hogy abból bizony piaci értéket illik termelni. Ugyanígy azt gondolom, hogy azt a tudás mennyiséget, amin ül az egyetem, abból bizony illik tudást átadni. És nem csak a legfelsőbb krémnek, aki azt úgy megérti, ahogy le van írva abban a 20 oldalas önéletrajzban meg a cikkekben, hanem úgy is, ahogy egy szélesebb réteg is megérti. Mondjuk megérti egy mérnök, vagy egy üzleti elemző az Ernst & Youngnál, ha már itt vagyunk. Tehát, hogy én azt gondolom, hogy azt a szerepkört azt minden egyetemnek kutya kötelessége biztosítani, aki megérti azt a cikket, amit egy nagy tudású, több évtizedes gyakorlattal rendelkező professzor megír, de érti azt a nyelvezetet is, amit az előbb említett nem egyetemi körben és nem kutatói körben és munkakörben dolgozók használnak, és a kettő között közvetít. Ma sajnos megengedett az, hogy ezt elvárják magától a szerzőtől. És nagyon kevés szerző van, aki erre képes, ezért nem történik, ezért nem jut át egy csomó esetben. Viszont vannak egyetemek, akik meg azt mondják, hogy ők köztes szereplőket megbíznak ezzel, és akár a doktoranduszait, akár egy kommunikációs irodát, akár még olyan is van, hogy normálisabból külső influencereket használnak arra a célra, hogy ők értsék meg, beszélgessenek el a professzorról, hogy itt mi a lényeg, és azt vigyék ki a nyilvános térben, nyilván nem a teljes társadalomban a legnagyobb részt, hanem
hanem a szakemberi körbe, de akkor is vigye ki. Igen, nekem az a véleményem, hogy a kényszer nagy úr, és a kényszert azt egyértelműen a beiskolázás az egy nagy kényszer az egyetemek életében. Ott eleve már új módszerekkel, új magyarral kell megszólítani az új korosztályt, és most látom a saját egyetemünkön ezt az átállást. A Pannon Egyetem egyébként szerintem marha jó kezdi megfogni a lényeget, hogy végre meg tudjuk fogalmazni, hogy mi leszünk a körforgás fenntarthatóság vagyunk az egyetemen, ugye valamikor vegyipari, és most szépen megtaláltuk az új rést, ami szerintem ráadásul egy nagyon szépen nyíló, nagyon okos különböző rendezvényeket, de ilyen 15-25 különböző rendezvénnyel, ugyanebben a témában az óvodásoktól mondjuk a legrangosabb nemzetközi előadóig nagyon sokféle módon kezdünk el beszélni. És ez a sok szinten, tehát beszélünk a magas tudománynak, és beszélünk a hétköznapi megértés szintjén is erről a dologról. Miért? Azért, mert azt akarja elhitetni mindenkivel, aki részt vesz a hallgató következő felvételi eljárási döntésében, vagy 2 év múlva esedékesben, szülő, nagymama, tanár, maga fiatal, hogy egy szóval tudja jellemezni, hogy miért akarok a Pannonra menni. Legyenek elkötelezve. Mert körforgás. Ugye, és ahhoz, hogy ezt így átvidd, vagy fenntarthatóság, ez egy nagyon végig gondolt új marketing tevékenység. És ezt szerintem minden egyetemnek ez lesz a jövője, hogy önmagát okosan definiálja, és az okos definíciót 8 féle hangon tudja elmondani. Mert egyszerűen nem ebben a nagy zűrzavarban, amiben az információsztrádán van egy nap, egy pillanatban is, abban nem lehet meghallani a sokféle mondatot. Egy szót lehet meghallani. Nagyon érdekes, hogy a influencer, nem tudom most melyik kötöktől hangozott el, de hogy például Pannon Egyetem van egy kémikus srác, és ő TikTokon, én követem, baromi jól csinálja, amit csinál, mert hogy az általam nem szeretett témát teszi olyan köntösbe, aminél megnézem. Csak egy visszacsatolás neked, hogy Pannon Egyetem, egyébként pedig ugye a vegyipari köntösben még mindig megjelenik az a fenntarthatóság, ami a múltra is egy picit visszacsatol. Eszembe jutott egy évekkel ezelőtti beszélgetés. Egyetemi kancellárokhoz hívtak meg egy nagyon rövid előadást tartani, ez egy esti program volt, tehát inkább a kötetlen típusú találkozók egyike volt, de hogy mégis egy kis gondolatébresztést tart, csak maximum 10 szlájdban, hogy merre tart a világ, digitalizáció és kihívások az egyetemeken. És én akkor behoztam azt, hogy tulajdonképpen kivel versenyzik egy egyetem, és kivel fog még 5 év múlva. Ez kb. Egyébként pont 5 évvel ezelőtt volt. És én nagyon határozottan próbáltam felnyitni ott a beszélgetésnek a zárt ládikáját, hogy már nem a másik egyetemmel, meg nem a külföldi egyetemmel versenyez az egyetem a fiataloknak az idejéért, és nehogy Isten a pénzéért, hanem a legjobb szerzők szakkönyveivel, az online kurzusokkal, a mindenféle online platformokon, akár YouTube videók tárával, és egy csomó minden, most nem akarom elvinni ebbe az irányba a beszélgetést, de hogy akkor ennek az egyetem felsővezetőknek tartott alkalmán nem volt, aki erre figyelt volna. Tehát 5 évvel ezelőtt mondjuk ez nem volt egy olyan kihívás, amire hajlandóak lettek volna odafigyelni az emberek. És az egyik évről a másikra borzasztóan meg tudott utána változni. Tehát én azt láttam, hogy sajnos ez egy hard landing, ahogy az angol mondja, magyarul mondhatnánk azt a kazincika versenyszférában jelégére, hogy ez egy kemény földetérés volt, és pillanatok alatt kiderült, egyik évről a másikra látszott a felvételi számokban, hogy nem az, hogy egy másik egyetemet választott, hanem hogy egyáltalán nem egyetemmel foglalkozik, és másképp kezdi el a szakmát tanulni, vagy azt, amit őt érdekli. Miért? Azért, mert fölgyorsult a világ, az új generációnak hamarabb kellenek a válaszok, és ő nem ér rá 10 fél évre, nem ér rá 6 fél évre sem, hogy megtudja azt, amit meg akar tudni. Ő a saját tempójában, ha őt ez érdekli, meg akarja tudni, és ha egyszer az online térben megtalálja az információt, még akkor is, ha kockázata megvan, hogy nem elég részletes, nem minden igaz, nem mindenre szól, amiről egyébként a 6 fél év alatt ő tanulna, ő bevállalja a kockázatot és megy előre. Említetted itt nemrég, Zoltán, amikor készültünk az adásra, hogy van olyan kurzusa a Pannon Egyetemnek, amit most már full online, teljesen interneten elérhetővé fogtok tenni. Ez azért nagyon jó, mert az biztosítja azt, hogy az a hallgató, akit ez érdekel,
akár teszem azt, 6 hónap alatt el tudja a BA-t végezni rajta, hogyha olyan tempóban minden nap csinálja, mert őt csak ez érdekli. Tehát az egy óriási előny szemben a hagyományos oktatásokkal. Én abban hiszek, hogy a jövő egyetem az egyszer lesz online és offline, tehát hogy egyszerűen a közösségnek azért alkotó ereje van, és nyilván azt is nem vagyok naív, tehát a magyar gyerekek száma, megszülettek már azok a gyerekek, akik 18 év múlva most születtek, meg be fognak érni az egyetemi rendszerbe, látjuk, hogy mekkora a nemzetközi elvágyódása a tanulásnál, és persze azt is látjuk, hogy hányan próbálkoznak idejönni külföldről, ami egyelőre hála Isten egy pozitív mérleg, de szerintem a modern egyetem az úgy fog kinézni, hogy nagyjából 1/3 offline és 2/3 online hallgatója lesz, de lehet, hogy 1/4, 3/4. Tehát ez majd az idő, hogy tolódik el, azért, mert érdeklődő, más kontinenseken egyre több van, és egyre nyitottabb, és egyébként valószínűleg ezt a sok időt, és az utazási költséget, és a lakhatási költséget nem tudja, de magát a tandíjat egyébként azt online meg tudja fizetni. Én szerintem a következő 1-2 évben a magyar egyetemi hálózat brutálisan elkezd online-osítani. Tehát nekem az a meggyőződésem, hogy néhány éven belül a képzéseink 1/3 online elérhető lesz már, és ez a Panora is igaz. Nyilván én egy picit hajtom is a sajátjainkat, hogy ebben legyünk élenjárók, minél inkább, mert most jó év van, sok hallgatónk van, meg még ennek 2 évig tovább gyűrűző hatása, mindig van egy ilyen tovább lökő hatás, de utána megint jön majd a nyers valóság. És a nyers valóság az, hogy át kell elni erre a kétszintű gondolkodási sémára, hogy marha profi, és nagyon jól mondtad, önmagában végmenedzselhető szakokra van szükség, aminek sem az időkerete nem a régi hagyományok szerint kell, hogy zajlódjon, sem a sorrendje nem kell, hogy a régi hagyományok szerint zajlódjon. A végeredmény a lényeg, hogy mindenki olyan mikrotanúsítvány sorozatokat épít fel, aminek a végén azt lehet mondani, hogy te ehhez értesz, pont. És arra kap egy szertifikát. Igen, és a végén kap egy papírt, a mikrotanúsítványról is papírt, meg diplomát is, mint papírt. Tehát, hogy ez a jövő egyértelműen. Én egyetértek veletek, ugye pláne azért, mert az ember a saját bőrén tapasztalja, hogy az innováció bizonyos helyzetekben milyen nehéz. Ugye 2009-ben kitaláltam egy megoldást az online oktatásra, ne kelljen a tanárnak még a laptopját se levinni az előadóba, amit befejezett ott munkát, lemegy, interaktív táblán leadja az órai anyagot, az azonnal bekerül a közös rendszerbe, annak a kérdéseit azonnal föl tudja venni az online vizsga térbe, és gyakorlatilag aznap levizsgázhat a hallgató, hogyha akar, vagy kap rá engedélyt a tanártól. 2009-ben erre nem voltak nyitottak. 2018-ig nem voltak rá nyitottak. És az a baj, hogy akkor, amikor innovációról beszélünk, akkor az innovációban, nemrég írtam egy cikket, azt vizsgáltam, hogy minden vállalat arról beszél, hogy innováció, és hogy a munkatársakat is az alapján próbáljuk meg kiválasztani, mondja ezt a HRS. Már a vezérigazgató mellett voltam tanácsadó, amikor mondtam, hogy engem nem vennének ide föl. Ez nem lehet. Kiírta a álláspályázatot, tökéletesen megfelelt Szekér Zoltán nevezetű egyénnek, én beadtam az önéletrajzomat, és mi történt, nem hívtak be. De nagyon sok embert behívtak. És a vezérigazgató megkérdezte tőlem, hogy és téged miért nem hívnak be? Nagyon egyszerű. Túl hosszú az önéletrajzom. Tehát az a probléma. Behívták a cég legelső felvétellel kapcsolatban álló emberét, aki egy 18 éves gyakornok. Az van, hogy tök hosszú volt, és olyan uncsi. Ezzel dobta vissza a vezérigazgató mellé tanácsadónak szánt önéletrajzkeresést. Tehát azt gondolom, és ennek a történetnek azért fontos, hogy legyen eleje és vége is, hogy 2009 és 2018 között ezt a típusú gondolkodást meg kellett értetni és érlelni azzal az innovációs fejlesztéssel, ami ahhoz kellett, hogy utána az online megszülessen. Mit láttok, hogy mennyi idő egy innovációt úgy bevinni, hogy működjön, vagy legalább meg tudjátok mutatni, hogy mennyi a haszna. Itt ezt a Laci is említette, hogy volt, minimum 2 év átfutási idő. Mennyire türelmesek ezzel az emberek ebben a felgyorsult világban? Hozzáteszem rögtön, hogy nemrég beszélgettünk Pereces Janival, aki innovációs vezető is az MBH-nál jelenleg, és ugye ő mondta azt, hogy azt a saját bőrén tapasztalta, amit Bill Gatesnél olvasott korábban, hogy rövid távon általában túlbecsüljük a jelentőségét a változásoknak, meg akár a mi munkánk lehetőségeinek, hogyha egy innovációs projektbe dolgozunk. Rövid távon lehet, hogy úgy tűnt, hogy már mindjárt elkezdik használni ezt az online oktatási eszköztárat.
Ám de hosszú távon meg gyakran alulbecsüljük a változásoknak a jelentőségét, tehát bizony lehet, hogy 2020-ban legkésőbb, ha addig sem foglalkozott vele valaki, akkor hirtelen nagyon-nagyon megbánta. Nagyon megbánta, hogy nem foglalkozott vele. Ugyanez volt az én példámban is szerintem, hogy abban a pillanatban, hogy elkezdtek esni a felvételi számok, nagyon megbánták ezek az egyetemek, hogy korábban nem gondoltak rá. És igazság szerint ez a fájdalmas része a dolognak, hogy ha tényleg lezárunk, és nem nyitunk egy ilyen, ahogy Zoli szokta mondani, homokozót a szervezetben, hogy nem azt mondjuk, hogy nem fontos, nem versenyzünk mi csak a másik egyetemmel, nem kell nekünk online oktatás, nem foglalkozunk ilyen tudománykommunikációval, hanem azt mondjuk, hogy annyira nem foglalkozunk vele, mint ez a rohadt lelkes fiatal innovációs vezető vagy tanácsadó mondja, oké, annyira még nem foglalkozunk vele, de elkezdjük egy homokozóban. Nem? Abszolút ez történik, és még egyszer azért nagyon kihozanítóak a számok, tehát hogy visszacsatoljak nektek. Tehát az elmúlt időszakban a vidéki egyetemek kiitták szerintem a méregpohárnak a nagy részét. Mert 2013 után mélyrepülés volt vidéken, és nem azért, mert rosszak a vidéki egyetemek, tök jók. Tehát ha megnézitek a mutatókban, tulajdonképpen a top 12-ben Magyarországon vidéki egyetemek vannak, alig van benne egy-két budapesti. Tehát, hogy valójában minősítettséget tekintve tök jó. De zajlik ez a globalizációs centrumba húzás, amire egyelőre nem tudtunk jó választ adni. Tehát ez a helyzet, és erre például az egyik jó válasz az online. Mert akkor tök mindegy, hogy valaki hol lakik. És egyébként vágyakozhat Budapestre, vagy vágyakozhat Berlinbe. Az a lényeg, hogy olyan képességet, készséget adjál át könnyen elérhetően, és megfizethetően, amitől téged fognak választani. Ilyen nagyon egyszerű matek. Én szerintem nálunk, most megint csak magunkra tudok gondolni, hogy sokkal gyorsabb lesz az átállás a kényszer miatt, mint a nagyvárosi vagy fővárosi intézményekben. Egyszerűen azért, mert mi nagyon gyorsan fogjuk érezni megint ennek a negatív húzását, hogy mi fog történni, ha nem váltunk. Egyébként ezt Nagykanizsán tanultam meg, ott ugye az meg egy szinten még kisebb volt mindenben, ott sokkal gyorsabban kellett alkalmazkodnunk a jövőhöz. Valahol szerintem az volt nekem a homokozó, vagy a tréning, amikor az a fajta az a képességem megszületett, hogy kapásból valami újra ne azt mondjam, hogy nem, hanem gondolkodjam el rajta, hogy hogyan, és utána pedig képes vagyok ezt a szervezeten belül megcsinálni. Amikor a kutatóközpontot összeraktuk, annak igazából ugyanez volt, hogy csak azt éreztem, hogy ha minden úgy marad, ahogy volt addig, és nem tudunk valamivel kitűnni ebben a globális hangos térben, akkor az általunk szeretett, és minden kollég által nagyon szeretett munkája meg fog szűnni. És ez volt az a nyomás, ezt valószínűleg nem éreztem volna, ha műegyetemen dolgozom. Mert hogy ott miért éreztem volna ezt. De Nagykanizsán ezt éreztem, és azért kellett valami nagyot is újat csinálni, amivel kilógtunk a többiek közül, vagy elkezdtük a magunkat fejleszteni, különben nem létezne az egész. Annyira örülök, hogy gyakran előkerül a mai beszélgetésben a vidék, mert én nagyon szeretem a vidéki életformát, és nagyon sok barátom van ezekben a magyar vidéki városokban, amikről itt időnként beszélgettek, vagy szóba hozzuk. És akkor itt szerintem jó pillanat ez arra, hogy a vidéki életről átkössek a mai személyes témára, mert hogy minden podcast adásban megígértük a hallgatóknak, hogy ezekről a kemény kérdésekről nem szünet nélkül és folyamatos mélységben fogunk beszélgetni, egy picit megpihenünk mondjuk közben félúton. Már azt gondoltam, hogy legyen ez a téma, ez a személyes kérdés, a zene. És azt tapasztalom, hogy egyébként a vidéki városok kultúrájának ez mindig központi tere, tehát hogy ezért is tudom átkötni nagyon könnyen, mert hogy egy zeneiskola, egy zenei felsőoktatási intézmény akár, és egy zenekart, meg az ő szereplésüket kiszolgáló központ, az tényleg minden vidéki városban van, és a mai napig látogatott egyébként. És nyilván most nem a zenéről, mint műfajról, meg üzletről beszélünk, hanem Zoliról, Zoltánról, meg Laciról beszélünk, hogy mit ad nekünk a zene, és hogyan tudjuk a zenét élni az életünkben. Ez lenne a kérdésem. Kezdjem én? Nekem nagyon fontos része az életemnek. A Spotify előfizető vagyok. Hát igazság szerint, ha utazom, ha sétálok, bármilyen olyan tevékenységet teszek, amikor nem beszélgetünk, vagy nincs család, akkor én zenét hallgatok. Mindent. Tehát, hogy nincs ilyen, hogy valamit nem. Tehát a klasszikustól a legdurvább heavy metalon keresztül minden a repertoárban van, és a napi sport tevékenység, amennyi belefér, ez a minimum 60 percnyi séta. Ott
beteszem a kis fülest a fülembe, és végig rongyolok gyakorlatilag Balatonalmádin. Ez a szigorú arcú férfi, miközben az órámon ketyeg a sportprogram. Ezzel szoktak azonosítani, hogy akkor nem nagyon van. Tehát egyszerűen annyira kikapcsol, hogy abban így fókuszban vagyok, hogy azzal a tempóval, azt, ami történik, ez a zene nálam. Nálam nagyon sokat utazom. Nagyjából ilyen 60 000 kilométert per év, az úgy időben elég sok, és nekem plusz a légi kilométerek. Igen, szóval nekem egyért. Ez a kocsival, igen, igazad van. Tehát az nagyon hosszú idő, és akkor 2 dolgot csinálok, vagy telefonálok, azt is sajnos sokat teszem, de amikor nem telefonok, akkor mindig zenét hallgatok. Nekem a zenehallgatás egyértelműen az utazáshoz kapcsolódik össze. Amikor megérkezem otthonra, akkor beszélgettünk, akkor együtt tévézünk, tehát akkor közösség, akkor nem hallgatunk zenét közösen, legalábbis nagyon ritkán, de az utazás egyértelmű nekem ott. Én kicsit válogatósabb vagyok, azt nem állítom, hogy mindent fogyasztok. Nyilván hagyományosan a rock világból érkeztem, a 80-as évek nemzedéke vagyok, tehát nyilván minden, ami rock, azt imádom. Egyébként sportnál, ha zenét hallgatok, csak dinamikus rock számokat hallgatok, ez egyértelmű, és nagyon kezdem megszeretni a mostani kicsit alternatív magyarokat. Tehát, hogy egyébként elég sok minden szól most már a különböző rádiókban, úgyhogy azt kell mondjam, hogy a magyar zene és a rock nagyjából ez a kettő, ami összerak. Tök jó benneteket hallgatni, mert igazából a kettőtökből én össze tudom rakni a saját életemet. Én ugyanis szintén nem vagyok túl válogatós, de mondjuk rádiót például nem szoktam hallgatni. Tehát általában én is vagy Spotify, vagy tényleg a saját emlékeimből előjön, hogy na most ezt szeretném, vagy az, de hogy az lehet klasszikus, lehet jazz, lehet latin, lehet rock is akár, talán a legdurvább metált azt már nem. De hogy ezért például tök fontos nekem, hogy legyen egy jó fülesem, vagy az autóban, ha hallgatom, akkor ez tényleg úgy szóljon, mint majdnem, mintha koncerten lennék, mert ez engem is föltölt, és annál idegesítőbb nincs, mint amikor valahol úgy szólal meg egy jó zene, hogy az nem jön ki. Jó kis szokorrádiós stílus. Az nem jön ki. És nagyon érdekes, hogy például az is nagyon fontos, hogy időnként viszont a csend a zene. És nagyon sokszor a csendben amúgy előjönnek ilyen zenei emlékek, vagy ugye elkezdem dúdolni, de hogy akkor éppen nem hallgatok valamit. Még 2 dolog a zenével kapcsolatban. Az egyik, hogy egyetemi, meg kicsit korábbi középiskola éveimben már elindult hobbim volt az, hogy ilyen bulikon, ilyen baráti bulikon voltam DJ. Ezt kevesen tudják rólam, mert ezt az egyetem alatt így abba is hagytam, és akkor ezt nem foglalkoztatott. De hogy ezt például nagyon élveztem. Tehát, hogy amikor másoknak is tetszik, ami nekem tetszik, meg amikor így föl tudunk építeni együtt egy jó hangulatot, nehogy Isten az asztalon táncolnak utána az emberek egy fél órát, az egy örök emlék. Tehát, hogy a zene ezt is tudja adni, hogy összehozza az embereket. Főleg az élő zene egyébként, mondjuk Gödöllőn nagy divatja van annak is, hogy például egy közterületen van akár kórus, akár zenekar, akár ilyen szóló zenei program megszervezve, óriási zenesuli van, stb. És talán itt még annyit átmondanánk, ha már itt vagyunk ebben a stúdióban, hogy a stúdió munkában rengeteget segít nekünk Lőrinc, és Babos Lőrinc a dobosa a Cimbali Bandnak, a helyi együttesnek, ami egy cimbalomra épülő, de egyébként világzenei stílusban, legtöbbször világzenei, néha népzenei stílusban előadó zenekar, és büszkén mondhatom, hogy a World Music listának az első magyar hanglemeze volt egyébként az övék. Úgyhogy körülbelül így zárul be szerintem a kör, és ennek nagyon-nagyon örülök. Na, akkor térjünk egy picit vissza a MISZ-hez, vagyis a Magyar Innovációs Szövetséghez. Egyik alelnöke vagy. Nagyon érdekelne az is, hogy mi az, amit vállaltál náluk, mi az, amit végzel, de azt is jó, ha a hallgatók tudják, hogy a MISZ-nek elég széles körül a tevékenysége, amit elsőre gondolna az ember, annál 3-szor szélesebb. Nagyon sok társadalmi csoportban aktív, diákoknak szervez például minden évben most is országos tudományos és innovációs olimpiát hirdet. Van például média díja a Magyar Innovációs Szövetségnek, illetve gyakorlatilag azonnal a rendszerváltás után megalapítottátok az innovációs nagydíjat. És erről egy picit szeretném, ha többet is mesélnél. Nekem van egy olyan mantrám, amit tanácsadóként vagy előadóként nagyon sokszor előszedek, hogy az egyetemen, meg a szakma kezdetén az emberek sajnos általában azt kapják meg ukászként, azt a szemléletet plántálják beléjük, hogy a piacot úgy fogod érteni, hogy meg kell kutatni. És hogy
azt is meg kell nézni, hogy mit csinálnak a versenytársak, és akkor jönnek ezek a versenytárs elemzések, hogy az A bank, meg a B bank, meg a C, és te. De ugyanez gyógyszergyárban, ugyanez nagyon sok szektorban. És hogy nekem az a személyes tapasztalatom, amit egyébként nagy nevű szakértőknél olvastam, és aztán rájöttem, hogy tényleg ezt látom én is, hogy ennél sokkal célra vezetőbb módszer megnézni a legjobbat az adott szektorban. Nem az összes versenytársat nézni, hanem először, ha nem te vagy a legjobb, akkor először nézzük meg, hogy mit csinál a legjobb, és azt próbáljuk utánozni. És akkor rögtön a csúcsra érünk ezzel a stratégiával, és nem a versenytársak között keressük a helyünket. Bitcoin bányászatnak az innovációját mondtad el most. Akár. Na most ilyen szemmel nézem én az innovációs nagydíjat, hogy itt a legjobbakat mutatja be a Magyar Innovációs Szövetség, tehát ha valakinek fontos, hogy ő elkezdjen az innovációval többre menni, akkor talán érdemes itt keresgélnie, nem? Én szerintem, amikor a Magyar Innovációs Szövetség 91-ben képzetek el, amikor még senki nem tudta, hogy mi ez. Ugye Pakucs Jánoséknak elévülhetetlen érdeme van ebben a dologban. Elindított ezt a folyamatot, hogy legyen egy világító torony egy olyan témában, ami nem divatos, vagy akkor egyáltalán nem volt még divatos. Ma nyilván már nagyon divatos téma. Az nagyon érdekes ötlet volt, hogy a Jánosék nagyon keményen határozták meg, hogy kiből lehet egyébként innovációs nagydíjas, kedves egészségedre Szabó Gábor, meg Pakucs János, és az volt a központi elem, hogy már legyen kézzelfogható fizikai, tehát anyagi eredmény. Ez szerintem ma már egy kicsit túl szigorú, de másik szempontból meg jó nyomon követhető. Ez pont az, amiről eddig beszéltünk, hogy az innovációnak a második fele is bekövetkezett, piacra jutott a termék, pénz lett belőle. És tulajdonképpen a pénz határozza meg a pontoknak egyébként az 50%-át, mekkora árbevétel született ebből az új dologból, szolgáltatásból vagy termékből. 1300 cég pályázott az elmúlt 30 évben, ebből 250-60 lett valamilyen díjas, és jellemzően hát GDP-ben mérhető ezeknek a cégeknek a súlya egyébként, akik nyertek. Tehát azért nagyon fontos szerintem az egész ötlet, mert mindig meg kell mutatni a sztárokat, és tök jó volt a felvezető gondolatod, mert ha vannak sztárok, akkor tényleg nem egy átlagos benchmarkot kell csinálni, hanem nézd meg a legjobbakat, hogy ők miben jobb. És egyébként miután elég szórt az iparág, ezért vannak szupergépipari eredmények, gyógyszeripariak, hagyományosak nyilván, élelmiszeripariak, tehát hogy mindig minden területnek vannak szupersztári, IT, és jön fel egyre jobban egyébként az elmúlt időszakban, és ez nagyon jó, mert ha valaki meg akarja nézni egyébként az a cég hogyan épült fel, mi az a termék vagy szolgáltatás, amivel nagyon jelentős árbevétel jutott, akkor az egy példaként vagy mintaként szolgált a saját fejlesztésben. Nagyon-nagyon várjuk azt, hogy a nagy díjra egyre többen jelentkezzenek, mert egyébként nagyon sok cég, én végeztem ilyen KKV kutatást, a doktorim az arról szólt, hogy kis- és középvállalkozások innovációs képességet vizsgáltam, és nagyon-nagyon gyakran találkoztam azzal, kétféle magatartással. Az egyik az, amikor megkérdezed a tulajdonost, hogy ő azt mondja, hogy persze, hát ők szuperul innoválnak, és akkor megkérdezed, hogy mit, akkor semmit. Van a mécsen. A másik az, hogy hát ő ilyen úri hóborttal nem foglalkozik, mert ki le kell gyártani nem tudom kinek azt a 100 000 darab izét. És ez a kettő fal a válaszon. Most ebből az egyik üzenetem az, hogy megérted azt, hogy újításra képes vagy van egy módosított terméket, tehát nem kell mindig szuper új dolgot kitalálni, egy módosított szolgáltatás, amivel piaci részt szereztél, amivel növelted a lehetőségedet. Ez innováció, ez önmagában innováció. Nyilván a hardcore, a legnagyobb pénzt hozó innováció mindig az, ami tök új. Mert ugye asztalról a piacon az első. De azért úgy néz ki az innovációnak a lélektan, hogy mondjuk innovatív termék van 10, és akkor legalább 1000 adaptációs opció, ami utána egyébként még az alkalmazott innovációnak a kategóriába tartozik, és az még egyébként életképességet jelent egy cég életében. Tehát, hogy nem kell ezt lebecsülni, tehát szeretnénk, hogyha minél több cég jelentkezne a dologra. Ez egy rangos, egyébként egy viszonylag egyszerű pályázat, azt kell leírni, hogy mit csináltál, miben különböző, mint amit mások tettek eddig, és utasd be, hogy milyen eredménye lett. Ennyi a pályázatnak a lényege, és azért várnánk, hogy sok magyar cég vegyen részt ebben a dologban, mert ez önmagában egy gondolkodási képességfejlődés, hogy megnéztem, megvizsgáltam, le tudtam írni, és akkor onnantól kezdve kíváncsi vagyok az eredményekre. Mi mindenképpen meg fogjuk osztani, ezt megígérhetem, már csak azért is, mert nekünk személy szerint is nagyon fontos lett ez a téma az elmúlt években. Na most kicsit szűkítsünk még, de maradva a Magyar Innovációs Szövetségnél, abban a
körben, amiben mi beszélgetünk, informatikusok, digitalizációs tanácsadók, elég régi beszédtéma, de akár egyébként kormányzati szereplők között is, hogy Magyarország így a nemzetközi összehasonlításban bizonyos statisztikákban tök jó az innovációban, de akár a digitális téren is, például infrastruktúrában, viszont ha a KKV-kat nézzük, ami a magyar mondjuk így vállalati szektor gerince, akkor eléggé le vagyunk maradva sok szempontból, vagy akár a digitalizációt, akár az innovációt nézzük. Hogyha megnézem viszont a MISZ-nek a taglétszámát, az elég dinamikusan bővül, most már több száz tagja van ennek a szövetségnek, többek között egyébként a Future-nál is. Két kérdés. Az egyik, hogy ezt szerinted értelmezhetjük-e úgy, hogy egyébként hozzuk be a lemaradást, tehát hogy látsz ebben valami trendet, hogy jövünk föl, mint a talajvíz, ahogy mondani szoktuk régen. A másik fele a kérdésnek pedig, hogyha ezzel az adással akár kedvet kapott valaki, hogy lesz valakiből MISZ-tag, mi a szűrőfeltétel, hogy kell hozzá csatlakozni. Ki az ideális tagjelölt? Igen. Nagyon jó kérdések, köszönöm szépen. Azzal szeretném kezdeni, hogy úgy minden együttese hat erre a témára azzal, hogy például 2018-ban lett egy dedikáltan ilyen nevű minisztérium. Ez azt jelenti, hogy kormányzati szinten a legmagasabb kategóriába húzták fel az innováció témát. Én innovációmenedzser kutatóként szuper boldog voltam, amikor ezt a dolgot először hallottam, mert régóta mondtam azt, hogy ez akkor lesz kiemelt ügy, ha egyébként a politika és a gazdaság vezetői ugyanazt gondolják erről a dologról, és szerintem azzal, hogy megszületett a minisztérium, ez a dolog meg lezajlott. Az NKFIA-ben eltöltött 5 évünk alatt eljutottunk oda, hogy 3-szor annyian pályáztak már a ciklus végére, mint amikor elindítottuk ezt az egész folyamatot. Ez azt jelenti, hogy néhány száz cégtől eljutottunk közel alulról 3000-ig, aki egyébként elkezdett foglalkozni. Szerintem ez a kulcs. Magyarországon 30 000 olyan vállalkozás van megítélésem szerint, aki alkalmas arra, hogy az innovativitásnak bármelyik, tehát az adaptív részét, vagy a forradalmi, vagy új részét is képes legyen megtenni. Ebből szerintem több ezren foglalkoznak ezzel ténylegesen is. El kellene érnünk azt, hogy legalább 10 000 cég mondja azt magáról Magyarországon, hogy ő az innovációnak valamilyen változatával foglalkozik. Ma az önbevallásnál egyébként, és ez is probléma, ezért vagyunk ilyen nagyon rossz helyen. Szerintem nem vagyunk elég jók, sőt közepesen rosszak vagyunk darabszámra, de nagyon rosszaknak tűnik a KKV-k teljesítménye, szerintem annál jobb, de sokkal-sokkal több embert kellene bevonni ebbe. Tehát ebbe segítenek a pályázatok, segít a kormányzati kommunikáció, segítenek a reklámok vicces módon, tehát a hétköznapi mindenhol folyó innovativitásról szóló kifejezéseknek a megjelenése, és nyilván segít egy ilyen fantasztikus szervezet, ami túlélte az elmúlt 3 évtizedet, és tulajdonképpen betölti azt a szerepet, hogy ehhez kedvet csinálni a vállalkozásoknak. Aki szeretne jelentkezni, nagyon egyszerűen a honlapon keresztül megjelölt címen keresztül be tud jelentkezni, és tulajdonképpen pillanatokat lezajlik a tagfelvétel, és most pont azon dolgozunk, hogy túl a nagy díjon, vagy az Országos Innovációs Olimpián, ifjúsági olimpián kívül egyre több olyan szolgáltatást, tanácsadást, jó példát tudjunk bemutatni majd a tagoknak, amitől érdemes, tehát hogy olyan értékajánlata legyen ennek a szövetségnek, amivel egyébként érdemes velünk együtt haladni ebben a közös útban. Tehát szerintem ez a mi feladatunk most. A szövetség honlapja egyébként, ahol ezt meg lehet tenni a jelentkezést, meg utána lehet nézni, ez az innováció.hu, stílszerűen, én nagyon élveztem, amikor erre rájöttem annak idején. Ha már így lemaradás meg fejlődés, ugye beszéltünk erről a nagy díjról, ez egy kiválósági díj, és van a nagyvállalati kategóriája is, meg van KKV kategóriája is, ezt fontos elmondani, tehát hogy kiváló lehetek a saját mezőnyömben, nem kell a nagyok méretben nagyokkal versenyezni. Viszont van sok más munkacsoport is a MISZ-ben, erről is beszéljünk egy picit, mert azt olvastam, hogy van például vállalkozásfejlesztési, meg KKV marketing is, tehát ezek szerint esetleg érdemes lehet csatlakozni annak a cégnek is, aki most szeretné megtanulni, vagy most kezdeni el csinálni az innovációt? Jellemzően az aktív tagok nagyon sikeresek a saját területükön, de tényleg, tehát hogy van az a 70-80 aktív tag, aki egyébként mindig ott van a különböző rendezvényeken, ezek vállalatvezetők vagy tulajdonosok, végigmentek ezen az úton, általában díjasok, tehát valamilyen díjat már nyertek a saját területükön, és egyébként stabil gazdasági árbevétellel rendelkező és növekedő cégek. Tehát, hogy szerintem ez önmagában egy ilyen, tehát eljönni mondjuk egy MISZ ülés, ez azt jelenti, hogy azokkal találkozol, akik igazoltan jók.
és a piac ezt régóta igazolja. Tehát ilyen szempontból szerintem ez egy jó közeg. És igen, vannak különböző tagozatai is a MISZ-nek, felsőoktatás tagozat, vállalkozói tagozata. Valóban ott pedig lehet feladatokat és munkákat találni, vagy tanulságokhoz jutni tulajdonképpen a különböző találkozók alkalmával. Én azt hiszem, hogy ezt egyre inkább szélesítenünk kell, és el kell mondjam, hogy ez most ránk is vonatkozik a MISZ-re, hogy egyre inkább ezt a digitális térben is meg kell tudnunk fogalmazni. Mert ugye pont az idő... Milyen innovációkat tennétek meg a virtuális térben? Hát bocsánat, ez adta magát. Egyértelműen ezzel kell kezdenünk, hogy minél több olyan támogató rendszert ki kell találni a MISZ-nek, amivel a vállalatokat egy vállalati tanácsadásban, innovációs tanácsadásban, vagy egyáltalán egy digitális találkozásnak a megszervezésével tudjuk támogatni a tagszervezeteket, mert az idő, én most azt látom az idő legnagyobb nyomás a struktúrában, mindenki. És egyébként mindenki nagyon divatosan hoz létre újabb és újabb klubokat és újabb dolgokat, de az mindig ugyanazt jelenti, hogy azt a 100 aktív tagot próbáljuk megszólítani különböző módon. Na, erre a digitális térpont alkalmas, hogy ne 100 legyen, hanem 1000. Tehát, hogy szerintem ez nekünk egy nagy ügy most. Ennyi fért bele a mai adásba. Köszönjük szépen, Zoltán, hogy velünk tartottál. Én körül köszönöm, hogy az innovációról mertünk hangosabban is beszélni, és remélem, hogy még találkozunk. Nagyon szépen köszönöm a lehetőséget, jó volt veletek. Köszönjük, hogy itt voltál.